Rózsa Gábor világbajnokként, ötszörös Európa-bajnokként 2017-ben fejezte be sportolói pályafutását. Azóta edzősködik, egy évvel ezelőtt pedig Nyíregyházán megalapította a Nozomu Dojo-t. Ma mintegy 50-en járnak rendszeresen edzésre, a célja pedig az, hogy minél többen megismerjék és megszeressék a karatét, magukévá téve a sporták szellemiségét. Vannak országok, ahol nagyon-nagyon népszerű, legközelebb hozzánk Lengyelország, ahol bekerült már a iskola mindennapjaiba is a karate oktatás. Nálunk is elkezdték már ezt a folyamatot, és tudtam, ma pár iskolában jelen van. Alapesetben ugye ez egy nem egy olimpiai sport, ebből kifelleg mindig a fegyelem miatt hozzák még a szülők a gyerekeket, és erről híres szerintem a karate, arról, hogy milyen mentális háttérrel rendelkezik, milyen embereket nevelünk ki, hogy a karatésok többsége egyetemet végzett, és jó szakember a munkájában, megbízható magánéletében, és mi a Nozomu Dojo-ban, mi ezt képviseljük. Én edzőként mindig erre voksolok, hogy a gyerekből egy embert neveljünk. A sportember maga is tart szemináriumokat, szeptember végén viszont ő szervezett egyet Nyíregyházán neves vendégekkel. Haris Vámen, aki a román válogatottnak a jelenlegi vezetője, sőt sok-sok éve ő a vezetője, nagyon sok Európa bajnokot nevel ki. Annyira egyedi mozgáskultúrájuk van, és olyan, ő egy művész lélek, azt gondolom, hiszen japán stílus, vagy egyéb stílusú kardokat is, késeket gyárt egyébként magánéletében, meg fest is. Egy igazi művész lélek, és a karatéban is így él. Annyira egyedi stílusa van, hogy azt gondoltam, hogy fontos, hogy őt meghívjuk ide. És az ő felesége, az Anka, aki többszörös Európa-bajnok volt, küzdelemben is remekelt, nagyon sokáig az élen volt a világon, illetve formagyakorlatban is többször Európa-bajnok lett. Nekem nagyon fontos az, hogy lássák, hogy a világban más neves mesterek is vannak, hiszen minden nap tőlem tanulnak, és én azt szeretném, hogyha találunk olyan embereket, akiktől bármit lehet tanulni, akkor ezt az én tanítványaim megkaphassák, és szembesülnek vele, hogy nem ennyire zárt a világ, ahogy ezt látják nap, mint nap, és ki kell nyitni azt a bizonyos ollót. Másrészt meg az eltérő gondolkodás, a barátság építése, és ugye nem beszélve arról, hogy a lengyel válogatott egy része is itt van, hiszen velük 5-6 éve dolgozunk, és nagyon szoros kapcsolatot ápolunk együtt, oda-vissza utazgatunk egymáshoz évente többször. Ők most szintén eljöttek csak erre a két edzésre. A Nozomu Dojo november végén közel 30 versenyzővel képviselteti magát egy kisvárdai megmérettetésen, ahol ott lesz a klub két junior válogatott versenyzője, Szentpéteri Anna és Gagna Patrik is.